17. alkalommal rendezte meg a Szent Mihály napi kupa gyermeklabdarúgó tornát a Budatétényi Polgári Kör, a Budatétényi Sportegyesülettel karöltve. 6 iskola jelentkezett 10 csapattal. Ismét voltak lányok, nagyon színvonalas mérkőzéseket láttunk, óriási hajtással, rengeteg góllal, és amit láttunk, nagyon-nagyon élvezték. A fiúknál pedig 2 korcsoportban zajlottak a mérkőzések, a 3., 4. mérkőztek egymással, és az 5., 6. szintén ez egy-egy korcsoportot jelent. Szabó Tibor, a Kossuth Lajos magyar-angol két tanítási nyelvű általános iskola testnevelő tanára elmondta, hogy évről évre észrevehető a gyermekek labdarúgásában a fejlődés. Azt tudni kell, hogy akik iskolán belül kiválogatásra kerülnek egy ilyen tornára, ők azért nem itt találkoznak először a labdával, bár azért a testnevelőknek mindenféleképpen célja az, hogy megpróbálja azokat a tanulókat is beszervezni egy-egy csapatba, akik úgymond lelkes amatőrök, és próbálja ilyenkor őket is játszatni és pályára hozni, hogy mondjuk ilyen szép körülmények között utána retántán, ha egy-két gyerek itt ragad, akkor azzal már is tudtunk mi is segíteni a sportkluboknak. Úgyhogy éppen ezért itt már főleg a 3. korcsoportban nagyon színvonalas mérkőzések vannak, és óriási meccsek zajlanak egy-egy gólért. Emléklapot, érmet és kupát vehettek át a diákok. A lányok közül második lett a Rózsakerti iskola csapata, első helyezést a Kossuth iskola csapata érte el. A kispályán játszó fiú csapatok közül 3. lett a Kossuth iskola, 2. a Baross iskola és első helyezett lett a Rózsakerti iskola. A nagypályán meccset játszó fiú csapatok sorrendje a következőképpen alakult. 3. lett a Bartók iskola, 2. a Kossuth iskola, 1. helyezést ért el a Rózsakerti iskola. Minden korosztályban kihirdették a legjobb játékos, a gólkirály és a legjobb kapus címet. Az eredményhirdetés után Karsai Ferenc polgármester leleplezte Pokorni József emléktábláját. Ő válogatott focista volt, az 1800-as évek végén született, a Ferencváros játékosa volt, és hát nagy elkötelezettje a focinak. Itt ezen a területen volt szőlőbirtokuk, és hát a későbbiek folyamán 1925-ben ő ezt a területet akkor ugye még Budatétény városának adományozta azzal a céllal, hogy itt egy focipálya létesüljön. Erre az emléktáblára a sportpálya körülbelül egy éve készül, technikai előkészítés, stb. És most azt gondoltuk, hogy Szent Mihály kupa, Szent Mihály napok, plusz kaptunk segítséget Szepesfalvi Anna polgármester asszonytól, úgyhogy ezt a táblát most fel tudjuk avatni. Az új emléktábla állítása mellett önkormányzati segítséggel a sportpálya felett található tábla is megújult. Az emlékezők elhelyezték koszorúikat a két emléktáblánál.